Om Agyantimirandasya Dinangina Shilakaya Chakshuri Militam Jena Tasmai Sigurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Tapitam Jena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Vedanti Stapadantikam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaksavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Om Am Hrim Shom Om Frat Om Tataka Hataka Keshaka Jalat Pataka Lochana Badvaraka Nakashparsada Vasena In the absence of His Holiness Shivaram Maharaj, I've been asked to speak. And after I speak, then His Holiness Bhaktivedanta Maharaj will enlighten us on the 10 offenses to the Holy Name. So today the initiating spiritual masters who are present here are accepting disciples into our Gaudiya Vaishnava Sampradaya. Technically this is called Diksha, or it's been referred to as second birth. The first birth is from the womb of our mother. And it's understood that that is a birth into ignorance. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna says that all living entities are born into material nature, overcome by the dualities of desire and hatred. A Bhagavad Gita-ban az Úr Krishna azt mondja, hogy minden élőlény a gyűlölet és kettősséggel. This includes all living entities in material existence, from Brahma down to the insignificant ant. Befedve születünk tudatlanságba, és ez így van minden élőlénnyel, az Úr Brahmától a jelentéktelen hangyáig. So however you take your birth, wherever you take your birth in this material world, is actually an embarrassment. Bárhol is születünk meg ebben az anyagi világban, ez egy szégyen. Although people like to celebrate their birthdays, actually it's an illusion. Bár az emberek szeretik ünnepelni a születésnapjukat, igazából ez egy illúzió. Because birth into this material world means a birth of forgetfulness. We have forgotten our beloved Lord, Krishna. Mert az anyagi világban való születés a feledékenységbe történik, elfeledkeztünk a mi szeretett Urunkról, Krishnáról. We sacrifice our glorious position as the Lord's servants in the spiritual world to come to this world of birth and death. Feláldoztuk azt a dicsőséges helyzetünket, hogy az Úr szolgái vagyunk, és eljöttünk a születés és halál világába. The material world has been compared to a prison house. Az anyagi világot egy börtönhöz hasonlítják. When one goes to the prison, when one is sent to the prison, then he's obliged to wear a special uniform to identify him as a prisoner. Amikor valaki egy börtönben van, akkor egy sajátos ruhát kell viselni, amiről lehet azonosítani, hogy ő egy börtönlakó. Just in case he should try to escape, if he escaped the prison, everyone would recognize, oh, here's a criminal. He's wearing a striped suit, white and black stripes. This is a prisoner. Szóval, hogyha el akarna szökni, akkor mindenki tudja róla, hogy ő egy börtönlakó, mert ilyen fekete-fehér síkos ruhát visel. So certainly no prisoner is proud of his uniform. Szóval kétségtelen, hogy semmilyen börtönlakó sem büszke az egyenruhájára. So similarly, when we become criminals, in the sense that we rebel against our beloved Lord, Krishna, and we come to this material world, then we take a special uniform. It's called a material body. Hasonló módon, amikor mi lázadunk Krishna ellen, és így bűnözőkké válunk, és bekerülünk ebbe az anyagi világba, akkor mi is kapunk egy egyenruhát, ezt az anyagi testet. So although people are very attached to their bodies, they like to glorify their bodies, actually this body is nothing to be proud of. Bár az emberek büszkék az anyagi testükre, és szeretik azt dicsőíteni, ez a test, hogy nem egy olyan dolog, amire büszkének lehet lenni. Because we have taken this body, this material body, then we have to suffer birth, disease, old age and death. Mivel elfogadtuk ezt az anyagi testet, szenvednünk kell a születéstől, a betegségtől, az öregkortól és a haláltól. Actually, on their birthdays, Vaishnavas don't like to celebrate their birthdays. On their birthdays, it's stated in Shastra, a Vaishnava should practice penance and austerity, and he should give away in charity. He should become purified of the bodily concept of life, not glorify the body. Igazából Vaisnavák nem ünneplik a születésnapjukat, hanem ilyenkor a védikus írások előírják, hogy vezetéseket végeznek, és adományoznak, és így módon próbálják megtisztítani magukat a testi felfogástól. Actually, a realized devotee, he's a little embarrassed on his birthday. Igazából egy megvalósított bakta szégyelli magát a születésnapján. Somebody says, oh, today's your birthday, how old are you? Oh, yeah, well,
to be reminded that I fell from the spiritual world and took this uniform of a material body in Durgadam, the prison house of material existence. Valaki mondja, hogy jó, ma van a születésnapod, hány éves vagy? Ó, igen, ez az a nap, hogy mikor bekerültem az anyagi világba, ide a Durgadámba. So we remain very sober on our birthdays. Szóval mi nagyon józanok maradunk a születésnapunkon. But this birth, this diksha, this second birth by the mercy of our spiritual master, this is something to celebrate. This is a wonderful, auspicious occasion. De ez a születés, ez a diksha, ez a második születés, ez egy olyan dolog, amit tényleg érdemes ünnepelni, és ez egy csodálatos dolog. Because through this gradual process of Krishna consciousness, gradually we awaken our dormant love of God. We awaken our spiritual senses. One day we actually regain our original spiritual form in the spiritual world. So this is the beginning of all auspiciousness. A Krishna tudat folyamatát fokozatosan követve egy nap majd visszanyerjük a valódi formánkat a lelki világban, és ez tényleg a kedvezőségnek a kezdete. Therefore it is stated in the Shastra, Janame Janame Sabe, that in the material world everyone gets a mother and father. That's not anything so great. Ezért az írások azt mondják, hogy az anyagi világban mindenki kap anyát és apát, ez nem egy nagy dolog. But if one can get the combined mercy of the spiritual father, the spiritual master, and Krishna, then one can perfect his life by going back to Godhead. De hogyha valaki megkapja a lelki apának, a lelki tanítómesternek a kegyét, akkor tökéletessé tudja tenni az életét, és vissza tud menni Istenhez. And in a sense, this diksha, this initiation, it is just like spiritual birth. It is like a birth. És igazából ez a diksha, ez a lelki avatás, ez olyan, mint egy születés, egy lelki születés. Just like in the material concept of birth, the man, the father, he plants the seed, the bij, the seed, of the living entity, into the womb of the mother. Az anyagi életfelfogásban az apa elülteti a magját az anyának a méhébe. He plants the seed into the womb of the mother. So, in the spiritual sense, the spiritual master, he plants the seed of devotional service in the heart of his disciple. Same type of process. A lelki értelemben a lelki tanítómester ülteti el ezt a magot a tanítványnak a szívében. This is described by Krishnadas Kaviraj Goswami in Chaitanya Charitamrita. Ezt leírja Krishnadas Kaviraj Goswami a Chaitanya Charitamritában. Brahmanda Brahmati Kon, Bhagavan Jeev, Guru Krishna Prasad, Bhai Bhakti Lata Bij. So the living entity is wandering from Brahmanda, from universe to universe. He's wandering from species of life to species of life. Az élőlény univerzumra vándorol egyik fajból a másikba. But somehow, by great fortune, he comes in contact with a bona fide spiritual master who does what? He plants the Bhakti Lata Bij. He plants the seed of bhakti or devotion in the heart of that disciple. He begins his spiritual life with that seed of bhakti. De valahogy olyan szerencsés, hogy találkozik egy lelki tanítómesterrel, aki elülteti az odaadó szolgálat magját, eznek a bhaktinak a magját az ő szívében. So naturally we feel indebted to our material parents. We should feel indebted to them in the sense that they have provided us with this material body. They have raised this little body into adulthood or womanhood and given us the opportunity to take to Krishna consciousness. Szóval természetesen felkötelezettjei vagyunk a szüleinknek, akik adták nekünk ezt a testet, és felneveltek bennünket felnőtté, és adtak nekünk lehetőséget arra, hogy elfogadjuk a lelki életet. We understand that. We're appreciative of that fact. Mi értékeljük ezt a tényt. But how much more appreciative we are of the fact that our spiritual master has taken the trouble to plant that seed of devotion in our heart, and he teaches us the process of nourishing that seed until it develops and produces. It develops into a full plant. It produces very delicious fruits of love of God. De mennyivel jobban értékeljük azt, hogy a lelki tanítómester elülteti ezt a magot a szívünkben, amiből idővel kinő egy fa, ami nagyon ízletes gyümölcsök vannak, az Isten szeretetnek a gyümölcsei. Brahmanda Brahmati Kaun Bhagavan Jeev, Guru Krishna Prasad, Bhai Bhakti Lata Bij. Kaviraj Goswami describes this is a very rare occasion that one can come in contact with a bona fide Vaishnava, devotee of the Lord, and receive that Bhakti Lata Bij. It is very rare. Kaviraj Goswami leírja, hogy milyen nagyon ritka dolog az, hogy valaki kapcsolatba tud kerülni egy hiteles lelki tanítómesterrel, ez egy nagyon ritka dolog. So the disciple should always reflect on his good fortune that by the mercy of Krishna he has received a bona fide spiritual master, and by the mercy of that spiritual master we can achieve Krishna. A tanítvány mindig emlékezzen arra, hogy mennyire szerencsés, hogy a Krishna kegyéből kapott egy lelki tanítómestert, és a lelki tanítómester kegyéből megkaphatja Krishnát. That's why Vishwanath Chakravarti Thakur encourages at least 3 times a day we should meditate on our good fortune. We should remember the lotus feet of our spiritual master. Ezért bátorít bennünket Vishwanath Chakravarti Thakur, hogy legalább naponta 3-szor emlékezzünk, meditáljunk a lelki tanítómester lótuszlábán. That we can take full advantage of the good fortune he is giving us. Hogy ki tudjuk használni ezt a jó szerencsét, amit ad nekünk. Unfortunately, it is seen
that when one is an infant, one cannot see things as they are. Sajnos, amikor valaki csecsemő, akkor nem tud úgy látni dolgokat, ahogy vannak. He may not appreciate something that is actually valuable. Lehet, hogy nem értékel valamit, ami igazából értékes. For example, a young child may be given a golden ring by his parents, or he may find a golden ring in the house, and he may just think it is some shiny object, and he may just want to throw it into the river or throw it into the mud as some fun. A kisgyerek kap egy aranygyűrűt a lakásban, de nem tudja, hogy ez mennyire értékesre gondolja, hogy ez egy fém darab, lehet vele játszani, de nem értékeli, csak bele akarja dobni a folyóba, hogy játszon. Because he's very young, he can't really appreciate something of great value. Mivel nagyon fiatal, nem nagyon tud értékelni egy értékes dolgot. So similarly, we are all infants. Actually, all of us sitting here, we are infants in spiritual life. Szóval így mi is, mindannyian, akik itt ülünk, csecsemők vagyunk a lelki életben. And we may not truly appreciate that bhakti lata beats, that love of God, which comes in the form, the seed-like form of the Hare Krishna mantra. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. That we are receiving from our spiritual master. És nem tudjuk értékelni, amit kapunk a lelki tanítómesterünktől. But even though we may not truly be able to understand the full glories of the holy name, at least at the point of initiation, we should have faith that the holy name is not different than Krishna, and that our spiritual master is Krishna's representative sent to give us the mantra and deliver us from material existence. At least that qualification must be there for those who are taking initiation. Szóval amikor nem is tudjuk megfelelően értékelni a Szentnevet, legalább annyi képesítés szükséges az avatásnál, hogy legyen hitünk abban, hogy a Szentnév nem különbözik az Úr Krisnától, és hogy a lelki tanítómesterünk meg fog bennünket menteni és visszavisz Krisnához. Initiation means the beginning, so of course we're not expected to have full understanding of all the nature of bhakti and guru and Krishna, etc. But at least we should be at the point. Yasha Devi Para Bhaktir, Yata Devi Tata Guru. At least we should have full faith in our spiritual master, Krishna, the process, the holy name. We should have that faith, because by having that faith, eventually, all the purports of Vedic literature will be revealed to us. All that is needed to be known about Krishna will be revealed to the heart of the sincere disciple. Avatás persze csak a kezdet, szóval természetes, hogy nincsen tökéletes megértésünk mindenről, de legalább legyen ez a hitünk a Szent Névben, a lelki tanítómesterben és Krisnában. So we have achieved this rare fortune somehow or other. It is all by Prabhupada's mercy that we are sitting here today. Szóval megkaptuk ezt a ritka kegyet, igazából ez Prabhupádnak a kegye, hogy itt ülhetünk ma. Chanakya Pandit, he expresses this rare opportunity of coming in contact with a sadhu, with a devotee in a very beautiful way, poetic way. Chanakya Pandit nagyon szépen, nagyon költően írja le ezt a találkozást a baktákkal. He says there does not exist a ruby in every mountain. Azt mondja, hogy nem létezik rubin minden hegyben. Nor will one find a pearl on the head of every elephant. És nem lehet minden elefánt fején se találni gyöngyöt. Nor will one find sandalwood trees in every forest. És szantáfát sem lehet minden erdőben találni. Nor one can find a sadhu, a genuine spiritual master, in every birth. Ugyanígy nem lehet minden születésben találni egy szádut, egy valódi lelki tanítómestert. It is rare. Ez ritka. So we are very fortunate. Szóval nagyon szerencsések vagyunk. So, because we are all in this prison house of material existence, we require help to get out. Szóval mivel itt vagyunk az anyagi lét börtönében, szükségünk van segítségre, hogy kikerüljünk innen. Actually, everyone requires the help of a spiritual master. Igazából mindenkinek szüksége van egy lelki tanítómester segítségére. Because we have this material body, we have so many problems. Mivel van anyagi testünk, annyi problémánk van. We are all suffering. Mindannyian szenvedünk. And therefore, in our suffering condition, we should inquire from the sadhus how to become freed from this suffering condition. És ezért ebben a szenvedő helyzetben kérdezzünk a száduktól, hogy hogyan szabaduljunk meg ettől a szenvedő helyzettől. This is the sign of an intelligent person. He wants to solve the problems of life. He's not like a cat or a dog. A cat or dog, they don't have the intelligence to solve problems. They just go on their instinct, looking for food, shelter, mate, fighting. Ez egy intelligens személynek a jele, hogy ő akarja megoldani az élet problémáit. Egy kutya vagy egy macska nem tudja ezeket megoldani, ő csak megy, hogy keresse magának ételt és ilyen dolgokat, de nem tud. A human being, he's described as a rational animal. We're animals in the sense that we have these gross material bodies, but we have intelligence, and with our intelligence we can perceive. I'm suffering, but I don't want to suffer, so how to get out of this suffering? This is the beginning of human life.
Szóval az embert úgy hívják, hogy racionális állat, de van intelligenciája, amivel meg tudja érteni, hogy szenved. Szóval akkor felteszi ezt a kérdést, hogy hogyan tudom megoldani ezt a szenvedést. We try to find a solution to our suffering. Próbálunk megoldást találni a szenvedésünkre. Just like Sri Rupa Goswami in his Padyavali, he expresses this sentiment very nicely. Sri Rupa Goswami a Padyavaliban nagyon szépen ír erről a dologról. He's praying to Krishna. Imádkozik Krishnához. My dear Lord, I am drowning in the painful, fathomless whirlpool of repeated birth and death. Kedves Uram, belefulladok az ismétlődő születés és halál örvényeibe. O friend of those who have no shelter. Ó, barátja mindazoknak, akiknek nincsen menedéke. O effulgent moon of mercy. Ó, ragyogó kegy holdja. Please, just this one time, quickly extend your hand to save me. Kérlek, gyorsan nyújtsd ki a kezed, hogy megments engem. The devotee knows there's no material remedies for the problems of material existence. Egy bakta tudja, hogy nincsenek anyagi gyógyszerek az anyagi létet megoldani. For hundreds of years or thousands of years, man has been trying to solve the problems of life with some material formula. But according to Prahlad Maharaj, the result is that we cause more problems than there were originally. Sok ezer évig az emberek próbálták megoldani anyagi dolgokkal az anyagi problémákat, de Prahlad Maharaj mondja, hogy erre nincsen lehetőség, csak több probléma származik belőle. The solution is a spiritual solution. A megoldás egy lelki megoldás. Because originally, the original problem was a spiritual problem in the sense that we forgot Krishna. Mert az eredeti probléma az volt lelki értelemben, hogy megfeledkeztünk Krishnáról. So we have to find a spiritual alternative to the complexities and the problems of material existence. Szóval egy lelki alternatívát kell választanunk az anyagi lét bonyodalmaira. We don't want to just tolerate the pangs of material existence. We want to find a solution. Nem akarjuk csak tolerálni az anyagi lét fájdalmait, hanem szeretnénk találni egy megoldást. To solve those problems of material life, we need the Lord. Hogy megoldjuk az anyagi élet problémáit, ahol szükségünk van az Úrra, aki ki tudja nyújtani a kezét, hogy megmentsen bennünket. And what is that hand which the Lord extends to save us, to pull us out of this problematic material existence? És mi az a kéz, amit felénk nyújt az Úr, hogy kimentsen ebből a problematikus anyagi létből? His devotee. A baktája. That is the mercy the Lord extends to the aspiring devotee to help him out of material existence. That hand, that is the mercy of his representative, the spiritual master. Ez az a kegy, amit ad az Úr, és így nyújtja ki a kezét, elküldi a lelki tanítómester. So we can follow Guru out of material life. Szóval tudjuk követni a Gurut, hogy kimenjünk az anyagi létből. If we choose not to follow the Guru, by following his instructions, Krishna's perfect, concise instructions, how to get out of material existence by following this authentic path of Krishna consciousness, then we have to follow Gauru. Hogyha nem vagyunk hajlandók követni a Gurut, aki ad nekünk hiteles útmutatásokat, hogy hogyan kerüljünk ki az anyagi létből, akkor Gaurut követjük. An ignorant fool. Egy tudatlan ostobát. Everyone is accepting some leader. Either we accept the Guru to take us out of material existence, so we have to follow the Gauru. The Gauru, actually, Gauru means cow. We have to follow the cow, back into material existence. Szóval, ha nem követjük őt, akkor a Gaurut kell követnünk, ami azt jelenti, hogy a tudatlan tehenet, aki csak visszavezet bennünket az anyagi létbe. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, one of his favorite stories at these initiations used to be the story of how one man followed a Gauru. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur egyik kedvenc története ilyen avatásokkor az volt, hogy az egyik ember követte a Gaurut. He used to say there was one young man and he was going to the house of his father-in-law. Szoktam mondani, hogy volt egy fiatal ember, aki ment az apusának a házába. But because he was blind, he got lost on the way. De mivel vak volt, elveszett az úton. And he asked the local cowherd man, please, can you help me get to the house of my father-in-law? Megkérte ott a helyi tehénpásztorokat, hogy mondják meg, hogy hogyan jut el az apusának a házába. So it just so happened that cowherd man within his herd of cows, he owned one of the cows, or he had one of those cows that belonged to the father-in-law. Szóval az egyik tehénpásztornál volt egy tehén, ami pont az apósé volt. So he told the blind man, you hold the tail of this cow, and then he will take you home to see your father-in-law. Szóval mondta ennek a vakembernek, hogy fogd meg ennek a tehének a farkát, és ő majd elvezet az apósod házába. So the blind man, he grabbed very tight hold of that tail, okay! And then the cowherd man, whack on the backside of that cow. He gave him a big whack, and the cow started running, boom, back to the house of the father-in-law. Szóval a vakember megfogta a tehének a farkát, a tehénpásztor pedig egy jó nagyot rácsapott a hátsó felére, és akkor elkezdett rohanni az após háza felé a tehén. So we can just imagine the scene, what happened. He's being, pulled across the fields and raked through the fences and between trees and over branches, through rivers and like this. And
Bhaktisiddhanta Saraswati said that by the time he arrived at the father-in-law's house, she couldn't even recognize him. He was just a mess of bruises and broken bones and a bloody mess. And when he got there, the father-in-law said, "What are you? What rascal are you? Who are you? What are you doing in my house?" He beat him and sent him away. He never even achieved his goal. Képzelhetjük, hogy mi történt, ahogy ott kapaszkodott a tehén farkába, hogy átmentek mindenféle bokrokon, kerítéseken, tüskéken, folyókon, és mire odaérte az aposnak a házába, csak teljes teli volt sebbel, és a csontjai össze voltak törve. Az apos nem is ismerte, megkérdezte, ki ezek az ember, aki ide jött. In modern society, there's so many so-called leaders. A modern társadalomban olyan sok úgynevezett vezető van. But because they're not conversant with the transcendental science, the science of Krishna consciousness, they cannot take us out of this material existence. They can simply entangle us more in material life by their so-called leadership. De mivel nem értik a Krishna tudományát, nem tudnak minket kivezetni az anyagi világban, hanem csak még jobban belegabajítanak bennünket. Why is that? Because generally the so-called leaders of modern society, they simply encourage people in sense gratification, karmic activities which entangle us again and again in material life. Miért van ez? Mert ők általában csak érzéki élvezetre bátorítanak bennünket, hogy minél jobban lekössön bennünket az anyagi élet. So the blind people of Kali Yuga, without any spiritual knowledge, they grab the tail of these leaders and they rake through material existence. Szóval a Kali Yugában ezek a személyek csak kirántják az embereket berántják az embereket az anyagi létbe. Real leader is a devotee of Krishna. Az igazi vezető az a Krishnának a baktája. Who knows the science of Krishna consciousness. Aki ismeri a Krishna tudományát. Leader means one who can take you from darkness to light. Vezető azt jelenti, hogy aki a sötétségből a fénybe tud vezetni. Who can take you from Maya to truth. Aki el tud vezetni Májától az igazságig. Can take you out of this prison house of material existence to the ever-free world of the spiritual sky of Krishna Loka. Ki tud vinni az anyagi létből Krishna Lokára, az örök lelki égbe. Therefore the Vedic literatures emphatically state that viganatam sagadum eva vigachet, that we should approach the lotus feet of a spiritual master to get out of this problematic material existence. Ezért a védikus írások hangsúlyozzák, hogy közelítsük meg a lelki tanítómester lótuszlábát, hogy kikerüljünk ebből az anyagi létből. That is the only way. Ez az egyetlen út. In the past, atheists and materialists have tried to go to heaven by mechanical means. A múltban ateisták és materialisták próbálták elérni a mennyeket mechanikus módon. For example, Ravana, he foolishly tried to build a staircase to the spiritual world. He was building a mechanical out of wood and stone. He got very high, but he was very far away. Ravana próbált építeni egy lépcsőt kőből és fából, hogy elérje a mennyei boldokat nagyon ostobán. Elég messzi eljutott, de még mindig nagyon-nagyon messzi volt. But even if you could travel the speed of light for millions of years, you wouldn't come close to the spiritual world. Még hogyha fénysebességgel tudsz repülni, akkor is sok millió évig nem éred el a lelki világot. You have to be trained by the bona fide spiritual master through the process of devotional service to be qualified to enter into the spiritual world. And what is that qualification? Premanjani Churiti Bhakti Valochena. When one's eyes become smeared with the salve of love, when one awakens one's love for Krishna, that is the qualification for entering into the spiritual sky. Képesítést kell kapni egy hiteles lelki tanítómestertől ahhoz, hogy bejussunk a lelki világból, és ez a képesítés, ez a Isten szeretet, ami befedi a szemünket. This is good news. Because especially in this age, who has any qualifications? Material qualifications can't take you anywhere close to the spiritual world. Főleg ebben a korban kinek van valami képesítése, anyagi képesítés nem tud a lelki világ közelébe vinni. A devotee may lament, I'm just a simple bhakta, a simple bhaktin. What qualifications do I have for advancing in Krishna consciousness? Bakták mondhatják, hogy jó, én csak egy egyszerű bakta, egy egyszerű bhaktin vagyok. Milyen képesítésem van nekem fejlődni a Krishna tudatban? But there's no disqualification. The only qualification is you develop love for the Lord, for the spiritual master and the Vaishnavas, and you serve them with your heart and soul. That's what pleases Krishna. No other qualification is necessary. De ez nem hiányosság, és igazából nincs szükség más képesítésre, mint kifejleszteni a szeretetünket az Úr, a lelki tanítómester és a bakták felé. Sri Rupa Goswami prays in his Padyavali. Where was the hunter Dharma's piety? Rupa Goswami imádkozik a Padyavaliba. Where was Dhruva's maturity? Hol volt Dhruva érettsége? Where was the dumb elephant Gajendra's knowledge? Hol volt az ostoba elefánt Gajendra tudása? Where was Kubja's beauty? Hol volt Kubja szépsége? Where was Sudama's wealth? Hol volt Sudama vagyona? Whoever speaks of Vidura's noble birth? Ki beszél Vidura nemes születéséről? Where was Ugrasena's chivalrous strength? Hol volt Ugrasena lovagias ereje? He says they had none of these things. Azt mondja, hogy nekik nem volt semmi ezek közül. But the Lord accepted them. De az Úr elfogadta őket. Because Lord Madhava is pleased only by devotional service and not by any material qualifications. Mert az Úr Madhava csak az odaadó szolgálat teszi elégedett és semmilyen anyagi képesítés. So,
We have no material qualification, but if we develop this qualification, we out of reciprocation, out of love and gratitude for the Lord, and our spiritual master and the Vaishnavas for their causeless mercy upon us, if we can render a little service to them, develop a little attachment for the lotus feet, then Lord Madhava, Krishna is pleased, and there's a chance that we can go back home, back to Godhead. Szóval nekünk nincsen semmilyen képesítésünk, de hogyha valahogy hálával ki tudjuk fejleszteni ezt a szeretetet lelki tanítómester Krishna és a bakták iránt, és így tudjuk szolgálni őket, akkor kapunk lehetőséget arra, hogy visszamenjünk haza Istenhez. Actually, if you think about it quite soberly, it's not an easy goal to attain. Pure love of God. Hogyha józanul gondolkodunk, akkor látjuk, hogy ez nem egy könnyű dolog elérni, tiszta Isten szeretet. If we look honestly into our hearts, ha őszintén a szívünkben nézünk, Nadanam najanam nusundarim kavicham va jagadisha kamae mama janmani janmani ishvare bhavatat bhakti ahaitikitvae. This is the goal of the devotee. I have no desire to accumulate wealth, neither do I want to enjoy beautiful women, neither do I want any number of followers, name, fame, prestige. All I want, my Lord, is that I might have your causeless devotional service in my life, birth after birth. Nem vágyom arra, hogy vagyonom legyen, gazdag legyek, nem vágyom követőkre, elismerésre, nem vágyok szép nőkre, csak arra vágyom, hogy szolgálhassalak téged életről életre. What a goal to attain. Micsoda cél, amit el szeretnénk érni. But if we think in that terms that I will try to attain this goal myself, then we miss the whole point of devotional service. De hogyha azt gondoljuk, hogy ezt a célt mi magunk akarjuk elérni, akkor nem értjük meg a lényegét az odaadó szolgálatnak. Actually, as aspiring devotees of the Lord, Vaishnavas. One time they said to Prabhupada, you are the greatest Vaishnava. Prabhupada said, Vaishnava, he said, I'm trying to become a Vaishnava. Vaishnava is the most glorious position in all the worlds. Bakták mondták hogy Prabhupádnak, hogy milyen nagy Vaishnava, és mondta, hogy Vaishnava az egy olyan dicsőséges helyzet, én csak próbálok Vaishnavává válni. What is a special character of a Vaishnava? That he's completely dependent upon the mercy of Vaishnavas, upon the mercy of a spiritual master, and the mercy of Krishna. He knows that if he will achieve anything in Krishna consciousness, it is by the combined grace of the Vaishnavas, the Guru, and Krishna. Hari Guru Vaishnava. Egy Vaishnava az, aki tudja, hogy bármi, amit elérhet, nagyon függ a lelki tanítómester, a Vaishnavák és Krishnának a kegyén, és tudja, hogy bármit is elér a lelki életben, az az ő kegyükből van. That is the deeper meaning of this initiation. The candidates are taking shelter. Ez a mélyebb jelentése ennek az avatásnak, hogy a jelöltek menedéket vesznek. They are being welcomed into a wonderful spiritual family which has been created by Srila Prabhupada. Örömmel fogadjuk őket egy lelki családban, amit Srila Prabhupada hozott létre. And just like in any good family in this world, the family members help each other. This International Society for Krishna Consciousness has been created so that we can get the association that is necessary, that we can become fixed up in our devotional service and please Krishna. Szóval mint minden jó családban, a családtagok segítik egymást, szóval ezért van a Krishna Tudat nemzetközi szervezete, hogy mi is tudjunk társulást kapni baktáktól, és így szilárdá válhassunk, hogy tudjunk fejlődni a lelki életben. This is this initiation. The spiritual father is welcoming the candidate into the spiritual family of ISKCON, where one can find the shelter that is necessary to achieve that exalted goal of love of God. It is the duty of those who are taking initiation to learn this process of taking shelter. Szóval ezt jelenti ez az avatás, hogy igazából megtanulunk menedéket venni ennél a közösségnél. Taking shelter of Krishna, taking shelter of Krishna's holy name. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Menedéket venni Krishnánál és az ő szent nevénél. Taking shelter of the spiritual master by following his instructions perfectly. Not deviating even an inch, but following perfectly each and every instruction, the general instructions and the detailed instructions that the disciple receives, following those instructions to the letter. That is the meaning of taking shelter of the spiritual master. És menedéket venni a lelki tanítómesternél, ami azt jelenti, hogy minden tekintetben követjük az utasításait nagy vonalakban és minden részletében is. And taking shelter of all the Vaishnavas by serving their lotus feet. És menedéket veszünk az összes Vaishnavánál azáltal, hogy szolgáljuk az ő lótuszlábokat. One who comes into the spiritual family of ISKCON by initiation and learns this art of taking shelter, then by the mercy, Hari Guru and Vaishnava, Bhaktisiddhanta Saraswati said, I see no reason why all my disciples cannot go back to Godhead in this very one lifetime. Aki így megtanul menedéket venni, és megkapja Hari Guru és a Vaishnavák kegyét, akkor azt mondja Bhaktisiddhanta Saraswati, hogy nem látom, hogy miért ne tudna visszamenni Istenhez ebben az életében. So it is possible to learn this art of taking shelter. Szóval lehetséges, hogyha megtanuljuk ennek a művészetét, hogy hogyan kell menedéket keresni. So we are taking shelter, these initiates are taking shelter today formally of their initiating spiritual masters. Szóval ezek a bakták, akik itt vannak, ma formálisan menedéket vesznek a lelki tanítómestereiknél. In the form of his instructions. Az utasításainak a formájában. Srila Prabhupada has said very clearly
in the Madhya Lila section of Chaitanya Charitamrita that the most important instruction that the spiritual master gives the aspiring candidate is to chant 16 rounds of japa, the holy names, every day. Srila Prabhupád nagyon világosan mondja a Chaitanya Charitamritában, hogy a lelki tanítómester legfontosabb utasítása, hogy a bakta minden nap japázon 16 kör szentnevet sértés nélkül. That is a vow that these initiates will be taking before their respective gurus today. They will be promising to chant 16 rounds of the holy name every day, if not more, and to follow the 4 regulative principles. Ezt a fogadalmat fogják tenni a avató lelki tanítómestereik előtt ezek a tanítványok, valamint az, hogy követni fogják. Okay, we're giving you a name, which means holy names and pastimes of Krishna, which give all auspiciousness when heard and chanted. Jelenti a te neved, hogy the holy name and pastimes of Krishna, Krishna szentnevei és kedvelései, which give all auspiciousness when heard or chanted. amelyek minden kedvezőséget adnak, hogyha hallják vagy vibrálják őket. And this day on your name is Shravana Mangalam Dasi. Three of the most holy rivers, they come together at one point. At this point they have the Kumbh Mela festival every 12 years. So those 3 rivers are the Ganges, the Jamuna and Saraswati. So that holy place where they come together has a special name. We're giving you that name. From this day forth your name is Triveni Dasi. Special transcendental forest. And we're giving you the name of one of those beautiful forests where Krishna performs his transcendental pastimes with his loving devotees. From this day on your name is Kamyavan Dasi. Where Vrinda Devi lives. Kamyavan. Bhakti Nagi. We're giving it of the gopis in Vrindavan. This day on your name is Somya Devi Dasi. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna.
Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Jai Nitai Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare.
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Sahaviryangarvavahai Tejasvinavadhitamashtumavitrishavahai Om Shanti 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 Om Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Om Agnimere Purohitam Yagyasya Devam Ritvijam Otaram Ratnaratamam Hari Om Ishetva Jetva Vayavashta Payavashta Deva Vastamita Prarabhaya Dushre Sadamaya Karamane Hari Om Agna Ayahi Vitaye Grinano Havyarataye Vyota Shakshi Bharite Hari Om Agnaye Ayahi Vaitaya Bhavantu Pitaye Sayoda Vishravantuna Hari Om Shanti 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 Om Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. The grains you have in front of you, that you throw it into the fire using this mudra. Amikor a gabonát dobjátok a tűzbe, ezt a mudrát használjátok. This is one of the prana mudras for the 5 life airs. Ez az egyik prána mudra az 5 életlevegőnek. Third life air. A harmadik életlevegői. Samana. Nem hiszem úgy hívják, hogy szamána. So this mudra, you throw it into the fire. Hát így dobjatok a tűzbe. You try to get in the fire. Próbáljátok eltalálni a tüzet, mindig az a legjobb. So every time we say swaha, then we want Vagy sváha, akkor dobjatok a tűzbe. We'll start. Om Bhur Swaha Idam Vishnavedam Namamat Om Bhur Swaha Idam Chutaya Idam Namamat
Om Swat Swaha Idam Narayanaya Idam Namama Om Bhurva Swat Swaha Idam Anantaya Idam Namama Om Ajnana Vimirandasya Anjana Salakaya Chakshur Unmilitam Yaina Tasmai Shri Gurave Namaha Swaha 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 Vandeham Sri Guru Sri Yuta Atakamalam Sri Gurum Vaishnavam Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Tam Sajivam Advaitam Sadvadutam Harijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakam Yutam Cha Swaha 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 Namah Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Himate Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Swaha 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 Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Punyavari Sattachya Eshatarine Swaha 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 Namah Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namine Swaha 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 Shri Varshavanavi Deve Jayitaya Vipaddaye Krishna Sambandha Vijnana Daine Bhavave Namaha Swaha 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 Madhuyojvala Hemadya Nirupanuga Bhaktida Shri Gauda Karunashakti Vigrahaya Namostute Swaha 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 Namaste Gauravani Vimoitaye Dinatarine Rupanuga Virudhapa Siddhanta Vanta Arine Swaha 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 Namo Gauda Ishwaraya Sakshat Vairagya Murtaye Vipralamba Sambodhe Parambujaya Te Namaha Swaha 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 Namo Bhakti Vinodaya
Satchidananda Namine Gaura Shakti Varupaya Rupanuga Varayate Swaha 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 Gaurav Baba Umeshvam Nirdeshta Sajjana Vaishnava Sarvabhauma Sri Jagannathaya Te Namaha Swaha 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 Vancha Kalpa Parubhyascha Kripasindo Yaevacha Patithanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Swaha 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 Namo Namaha Karanaya Vishnu Prema Hridayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Shri Namaha Swaha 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 Pancha Tattvatmakam Krishnam Bhaktarupa Svarupakam Bhakta Avatara Bhaktakyam Namami Bhakta Shaktikam Swaha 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 Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Swaha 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 Jayatam Suratam Angam Mama Manda Mate Gati Masarvasva Parambojo Radha Maranamohano Swaha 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 Divya Vindaranyan Kalpa Rumada Shriman Ratnagada Simhastanan Stone Shriman Shilan Radha Govinda Devo Vestalibi Sevyamano Marami Swaha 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 Shriman Rasa Tadambi Amsivata Tatchita Harshan Venu Panar Gopir Gopinata Shriyen Sunan Swaha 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 Saptan Kanchana Gorange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Swaha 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 Jai Shri Krishna, Jai Shri Krishna, Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita, Gadadhar, Srivasari Gaur, Bhaktivinoda, Swaha, Swaha, Swaha,
Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Swaha Swaha Swaha. Happy? Evil. Purnahati. Everyone should stand for Purnahati. Mindenki álljon fel. All the bananas. Fogjátok a banánt a kezetekbe. And don't throw them. Come forward and place them. És ne dobjátok, hanem gyertek előre és tegyétek a tűzbe. You don't give more bananas. You need by proxy. Don't stand too close to them. Namo Devaya Ramana Hitaya Jagatitaya Krishnaya Govindaya Namo Namaha Swaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Om Bhava Swakaya Nasitra Bhavatuti Sadavridhashaka Kaya Shatishtaya Vrita. Om Bhava Swakastva Satyamara Namam Hishtamatsarandasaha Dridachiraru Devacha. Om Bhava Swabheshunashagenam Avidhajaritrinam Shadam Bhavasi Udaye. Om Shanti Shanti Shanti. Om Jari Shanti Anariksham Shanti Vridivi Shanti Apar Shanti Vayu Shanti Teja Shanti Ashurya Shanti Loka Shanti Brahmana Shanti Vaishnava Shanti Shanti Rastu Teja Rastu. Om Shanti Shanti Shanti. Om Angahinam Kriyahinam Vidyahinam Chayat Bhavet. Astu Tat Sarva Ashidram Krishna Krishna Prasaradaha. Yat Kinchit Vaigunam Jatam Tadosha Vrasamanaya. Shri Krishna Smaranam Karami. Om Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare.